Na sziasztok! Hoztam nektek egy újabb csemegét a Dunapandából. Egy finom süti. Nevet ne kérdezzetek, mert nem tudom nektek megmondani. Meg hát ugye azért ott a fordítás az általában hagy némi kivetni valót maga után. Viszont ez ilyen, hát nem tudom, ilyen habos-babos sütemény. Nagyon habos, nagyon finom. Nekem legalábbis személy szerint nagyon ízlik. Ha valaki egyébként keresne a Dunapandába, a belső, hát ilyen abba a süteményes pultba, ott a pénztárak végébe, ott lehet megtalálni. Van ott egyéb finomság is egyébként, de ez kifejezetten nagyon finom. Kóstoljátok meg!